Szia! Üdvözöllek a csatornán! Ebben a videóban a nyílt vonallal szeretnék foglalkozni, amit ezen a állomáson tudok szemléltetni, hogy mi micsoda. Általában az állomás az a bejárati jelzőtől a bejárati jelzőig tart, és a bejárati jelző másik oldalán van a nyílt vonal. Ezen a rajzon, hogyha ezt tekintjük bejárati jelzőnek, illetve ezt, akkor mondjuk ez a rész az egyik állomás, és innen indul a másik állomás, és köztük van ez a nyílt vonal, ami 3 darab blokkból áll. A probléma akkor merül föl, amikor több blokk van. Ha csak egy darab blokkból áll a vonal, akkor ha belemegy egy vonat, akkor a másik irányból nem tud oda menni egy vonat. Itt mindjárt szemléltetem ezt a problémát. Elindítok egy vonatot balról jobbra, úgyhogy mondjuk álljon meg a vonalon, és hogyha szemből is indítok egy vonatot, akkor az is el tud indulni, és a két vonat, mint két kis kecske egymásnak szemben megáll. A train controller ugye nem engedi, hogy összeütközzenek a vonatok, de egy ilyen deadlock szituáció fog keletkezni, hogy mind a két vonat benn van a vonalon, és ugye nem tudnak előre tovább menni. Ilyenkor, hogyha az egyikkel kitolatok, vagy ugye visszamegyek a kiinduló állomásra, akkor a másik, itt lehet látni, hogy van neki egy jó kis schedule-je, és az alapján a felszabadult vonalon ki fog állni. Mindjárt megvárjuk, hogy itt szépen elközlekedjenek. Igen, schedule-nek megfelelően elmegy. Ez a probléma csak akkor merülhet föl, hogyha több blokkelemből áll a vonal. A V10-es train controller egy nagyon egyszerű és praktikus megoldást kínál. Ha bemegyünk a szerkesztési módba, ez a Facility-ből, amiből van 15 darab, Single Track az, ami ebben megoldást nyújt. Roppant egyszerű a fölprogramozása, meg kell mondani, hogy melyik az a 3 blokk, ami a vonalhoz tartozik, és akkor ezt egyszerre csak egy irányba tudják igénybe venni a vonatok. Beküldünk egy vonatot balról, és küldünk egy vonatot jobbról, akkor most ezt nem engedi. Egy másik változatát töltöttem be az állomásnak. A V10-es verzióban a Single Line Track elvileg gondoskodik arról, hogy egyszerre egy időben csak egy irányba lehessen felhasználni egy vonalat. Azonban a V9-es verziónál pár nyomógombbal viszonylag egyszerűen meg lehet oldani ugyanezt a funkcionalitást, és még a képernyőn is látszik. Amit csináltam, ez egy kétállapotú nyomógomb, és azt csinálja, hogy a vonalnak az egyik bejáratát, illetve a másik bejáratát lezárja. Balról jobbra megy a blokk, akkor jobbról nem lehet bemenni. Ha jobbról balra áll a blokk, akkor balról nem lehet bemenni. Természetesen, hogyha ezt az Operate menüvel lekapcsoljuk, akkor ez a védelem ez megszűnik, de utána is vissza tudja állítani. Amit még ez a nyílt tud, hogyha foglalt a vonal, akkor nem fordulhat meg, tehát mindegyik irányhoz be van állítva, hogy ennek a vonalnak szabadnak kell lennie. A foglaltságot azt egy flagman vizsgálja, és nagyon egyszerű a triggere, abból áll, hogy az egyik, másik vagy a harmadik blokk az ugye rezerved állapotban van-e. Most balról jobbra áll a vonal, és egy vonattal balról jobbra be akarok jönni, akkor piros lesz a nyíl. Ilyen esetben már nem engedi, ugye a condition az visszadobja alapba azt a kapcsolót, ami az aktuális menetirányt kezeli. Ezzel a vonattal akkor most kiállunk a vonalból, és ugye ameddig piros, addig nem tudjuk fordítani. Egyébként klasszikusan nem ezt a nyilat kell kattintani, hanem van 2 darab nyomógomb, amivel lehet kérni irányt. Ha én azt szeretném, hogy jobbról menjek, akkor kérek egy irányt, ameddig piros a nyíl, addig ez nem teljesül, és amint a pirosság elmúlik, foglaltság elmúlik, akkor megfordul
a menetirány, és a vonattal tudunk menni a másik irányba. Miket kellett ehhez beépíteni? Egyrészt a flagmannél már megnéztük, hogy akkor lesz piros, bármelyik blokk reserved, tehát foglalt, és az operation résznél, ha megszűnik a foglaltság, akkor az lett beépítve, hogy megnézzük, hogyha az egyik gombbal kérte az irányt, akkor kérjük, hogy arra jön a menetirány, ha a másik gombbal kérte, akkor álljon annak megfelelően a menetirány. A menetirányváltás, azt még nem néztük meg idáig, az pedig abból az operációból áll, hogy az ő kérő gombját, tehát ezt a menetirányt azt állapotba helyezi, a bejövő blokkot azt engedélyezi, és a szembejövőt tiltja, és ugyanez van megcsinálva fordítva is, hogy a kérő gombot törli, az a bejövőt engedélyezi, a másikat tiltja. A nyomógombok, hogyha lenyomjuk őket, akkor csak annyiból állnak, hogy a megfelelő irányt kéri, hogyha ez nem teljesülhet, akkor ugye így marad a nyomógomb, és akkor fog megfordulni, amikor felszabadul és fordulhat. Mindjárt megnézzük, hogy ezt hogy tudjuk végrehajtani. Elindítjuk a szimulációt. Rendben. Ezt a vonatot kérjük ide. Ezzel a vonattal átjövünk ide. Ilyenkor ugye foglalt a blokk, nem lehet fordítani, és hogyha ezzel szeretnék menni, akkor kérek egy menetirány fordítást, ő megjegyzi, hogy van egy fordítási igény. Amikor a blokk felszabadul, és ez a fordítási igény van, akkor ő automatikusan megfordítja az irányt, ami beteszi a blokkot, illetve törli a megfordítási igényt. Így van, szépen minden megtörtént. Ezzel a 4 objektummal, vagy nyomógombbal meg lehet oldani a Single Line Track Facility-t. Ha valakinek nem V10-es verziója van, akkor ez egy jó megoldás lehet. Egy másik videóban ezt a 4 gombot berakom egy Extended Accessory-ba, ami annyiban segít, hogy hát nem egy ördöngös, de ezt a minimális belső logikát tudja a kiterjesztett accessory, tehát meg kell adni, hogy melyik blokkokat figyelje, és hogy melyik bejáratokat tárolja. Ha neked más megoldásod van a többelemű vonal kezelésére, hozd meg velünk a megjegyzések közt. Köszönöm, hogy végignézted a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára. Ha nem tetszett, véleményed van, írj megjegyzést, fogok válaszolni, és nézd meg a többi videót. További jó vonatozást!